Sziasztok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban a hagyományos válasz egy paklit típusú kirakást hoztam, ami igazán időtlen, tehát amikor rátalál ez a videó, akkor valószínűleg abban az időpontban valamilyen üzenete van számodra. Nagyon egyszerű, a 3 pakli közül, amit igazán láthattál a képernyőn, választani kell közülük, ahol ugye az 1-est a rózsaszín pillangó, a 2-est a lila pillangó, és a 3-ast pedig a zöld pillangó jelzi, tehát amelyik igazán vonz, abban lehet, hogy valamilyen üzenet van a számodra. Ha több is van, ami vonz, akkor lehet, hogy mindent többet kell megnézni, vagy ha csak nehezedre esik a választás, akkor nézd meg az egészet, aztán lehet, hogy mindegyikben van valami. Tehát igazán figyelj oda a megérzéseidre, ha egy kicsire több idő kell, akkor állítsd meg a videót. És a leírásba persze át tudsz ugrani ahhoz, amelyeket választottad. De kezdjünk is hozzá, először is a rózsaszínnel kezdjük, ahol itt neked az első lap az a torony, ami jelez valamilyen hirtelen bekövetkezendő változást, ami teljesen felfordítja az életedet. Tehát ez mindenkinél más formában jelenhet meg. Elnézést. Tehát valakinél ez egy kapcsolat végét jelzi, valakinél egy állás vagy üzlet elvesztését, ami hirtelen jön és teljesen felfordítja az életet, egész káoszt okoz az életünkbe. De igazán a torony akkor szokott megjelenni, amikor valami, amit stabilnak hittünk az életünkbe, leomlik. Tehát néha jelentheti azt, hogy valamilyen döntést nem hoztál meg, és ezért az univerzum hozza meg ezt a döntést helyetted. Mert valamilyen stabilabb dolgot kell felépíteni. De nem feltétlenül kell, hogy ugye valaminek a elvesztését jelentse. Igazán ez az átszervezésnek a lapja is. Tehát lehet, hogy a munkahelyeden valamilyen átszervezés van. Lehet, hogy átszervezed az életedet, lehet, hogy teljesen átrendezed a gondolatvilágodat, és valami megvilágosul előtted. A következő lapja a kirakásodnak az érmék 5-ös. Az érmék 5-ös az általában a hiány mentalitást hozza magával, amikor igazán úgy érezzük, hogy teljesen kizártak minket az életből, a karrierből, a szerelem játékából, tehát bármiből. Nem érezzük magunkat elégnek, vesztesnek érezzük magunkat, kötődhet állás elvesztéséhez, üzlet elvesztéséhez, vagy egy szakításhoz. Néhányatoknál jelenti azt, hogy már régóta keresel állást, vagy társat, és nehezedre esik. De amikor ez a lap kijön, akkor nagyon egyértelmű, hogyha segítségre van szükséged, akkor mindenképpen kér segítséget. Valamint az is, hogy néha ez a lap azt jelzi, hogy a negatív dolgokra fókuszálunk, a gyengeségeinkre, valamint olyan dolgokra, amik nincsenek az életünkben, és ezzel egyre messzebb űzzük azokat. Tehát próbáld ezt átprogramozni az életedbe, amit igazán a hálával tudsz, azzal, hogy minden apró dologért az életedben hálás vagy, például azért, hogy tudsz lélegezni, vagy bármilyen dolog. Tehát igazán ennek a lapnak az egyik gyógyszere az, amikor például minden nap 10 dolgot leírsz, amiért hálás vagy az életedbe, és azzal próbálod átprogramozni magadat a pozitívabb gondolkodásra. Aztán a következő lapja a kirakásodnak az a kelyhek 2-es, ami egy csodálatos, harmonikus kapcsolatot jelent. Tehát a magánéletben ez lehet egy lélektársi kapcsolat, amikor nagyon nagy vonzódás van két ember között, és ez a két ember igazán valamit megígér egymásnak. Általában egy olyan személy, aki nem feltétlenül a tipikus eseted. De ugye ez a
ez a ígérettevés, ez nem csak a kapcsolatban lehet, de alapvetően a kapcsolatban lehet új kapcsolat, eljegyzés, házasság, de akár egy szerződést is jelenthet a munka területén, amikor ugye mindkét fél jól jár ebből a szerződésből, ez lehet üzleti szerződés, vagy akár munkaszerződés is. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni, azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül, remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentből, írd be azt, hogy melyiket választottad, valamint az, hogy rezonálta a kirakás az életedre vonatkozóan, valamint pozitív megerősítéseket is beírhatsz, például azt, hogy elfogadom a változást, ami az érdekemben történik, valamint azt, hogy hálás vagyok minden dologért, ami van. És igazán ez a hála meg fogja hozni az eredményt, mert a pakli alján a kelyhek 10-es van, ami a vihar után, ami természetesen megjelenik a torony kártyáján, jelzi azt, hogy eljön a szép, a békés időszak, a harmónia, a boldogság. Ez lehet egy tökéletes kapcsolat, lehet egy tökéletes állás, amit ez a szerződés, vagy ez az ígéret hoz az életedbe. Tehát alapvetően itt minden jól fog alakulni a nehézségek után. Aztán a cigány kártyából pedig a váratlan öröm jött ki, ami jelzi azt, hogy valami hirtelen fog bekövetkezni az életedbe, és nagy-nagy örömet fog hozni. Ez lehet pénz, lehet hír, igazán bármi, tehát láthatod azokat a pénzes zsákokat. És ugye hát a torony alapvetően a váratlan dolgokat jelenti, tehát nem feltétlenül kell, hogy minden negatív legyen, jelenteti azt, hogy valami váratlanul fog bejönni. Aztán ebből a pakliból pedig hát a szerencse kártyája jött ki, amikor igazán hirtelen rátalálunk valamire, amikor nem is számítunk rá. Tehát itt is a váratlan örömnek a témáját hozza magával. Ez az, amikor jó helyen vagy, jó időben, és minden úgymond összejön. Tehát ilyen szempontból lehet, hogy találkozol hirtelen valakivel, akivel ugye nem is gondolnád egy olyan helyzetben, amikor nem is számítasz. Aztán és ez teljesen váratlanul ér. Valamint ne feledkezzünk el itt ezekről a kapcsolatokról. Ugye a torony, ami valami váratlant jelez, itt is ugye a váratlan öröm, valamint ez a váratlan szerencse. Tehát lehet itt akár az is, hogy hirtelen nyer az ember valamit, mert ugye, hogyha összekapcsoljuk, az is lehet egy olyan érzés a toronynál, amikor ugye nyerünk valamit, és teljesen felfordítja az életünket. Tehát ilyen szempontból is megjelenthet. Tehát a végén nagyon jól látni, hogy ez pozitívan fog alakulni a számotokra, valami váratlanul jó fordulatot fog venni. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek. Aztán most pedig a 2-es, valamint a lila pillangóknak a pakliát nézzük meg. Az első lapja a kirakásodnak az a kardok 3-as, amit jelzi azt, hogy valami fájdalommal tölt el jelenleg. Ez lehet igazán egy szakítás, lehet egy állás elvesztése, ami igazán mély sebeket hagy benned, és még nem tetted túl magad ezen a dolgon. Tehát azok a sebek mélyek, mint ahogy láthatod, de azok a fellegek, azok a fekete fellegek jelzik azt, hogy ez egy átmeneti időszak, ez nem fog mindig így lenni, hanem ezt fel fogja váltani a nap. A következő lap, aminek üzenete van a számodra, az a főpap. A főpap egyrészt jelzi a hitedet, a hitrendszeredet, valamint azt, hogy ugye higgy önmagadban, higgy az univerzumban, hogy segít neked. Aztán ugye a főpap jelenthet valamit, hogy tanulsz, lehet, hogy valamilyen tanulási folyamaton mész keresztül, lehet az is, hogy itt a hagyományok nagyon fontosak, egy hagyományon alapuló kapcsolat például. Ez a tipikusan az eljegyzés és a házasságnak a kártyája is, tehát megjelenhet ilyen szempontból is. De alapvetően ugye ez a
elkötelezettségnek a lapja, tehát itt akár jelentheti szerződést, amikor egy olyan intézettel, vagy olyan céggel állsz kapcsolatba, akinek nagyon nagy története, hosszú múltja van, úgymond. Aztán jelentett közösséget, lehet, hogy egy közösség nagyon-nagyon fontos szerepet játszik az életedbe. Aztán a következő lap az a kardok 7-es, ami mindig érdekes, mert ugye ez a csalás, a félrevezetés, félrelépés és a hazugságoknak a lapja, mert mint láthatod, ellopja azokat a kardokat. Tehát ilyen szempontból jelenthet, hogy valaki megcsalt, lehet valaki úgymond hazudott neked, és ez nagy-nagy fájdalmat okozott a számodra. De nagyon fontos a kardok 7-esnél megjegyezni azt, hogy persze lopás csalásról is szólhat, de azért lopja el ez a kártyákat az illető, nem a kártyákat, a kardokat, mert igazán nem akar háborúzni, hanem diplomatikusan próbálja megoldani a helyzetet. Tehát itt lehet, hogy neked is valamilyen új stratégiát kell alkalmazni, hogy ne törjék össze a szívedet. Lehet, hogy másféle módon kell állást vagy kapcsolatot keresni, vagy akár a diplomácia nagyon fontos szerepet játszhat az életedbe ebben az időszakban. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül. Remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentekről se, írd be, hogy hogyan rezonál, melyiket választottad, valamint írd be pozitív megerősítéseket, például azt, hogy sikerült túltennem magam a régi csalódásokon, hiszek önmagamban, hiszek az univerzumban. A pakli alján a kardok 2-es jelenik meg, ami itt jelzi azt, hogy van valamilyen belső küzdelem, vagy akár bármilyen külső küzdelem, konfliktust is jelezhet. Tehát ez jelenteti azt, amikor oda-vissza megyünk, lehet döntésképtelenség, amikor igazán nem tudunk dönteni két lehetőség közül, két állás, két személy, vagy hogy milyen irányba vedd az utadat. Nagyon fontos, hogy figyelj a megérzéseidre, a belső hangodra, valamint jelenthet ezt a patthelyzetet is, amikor egy konfliktusba úgymond tűzszünet lép be. Aztán a cigánykártyából a szerető jött ki. Hát a szerető az jelenthet téged, vagy jelentheti a szeretődet, tehát itt lehet, hogy egy személy nagyon-nagyon fontos szerepet játszik itt ebben valaki, akit igazán azt hitted, hogy ő az igazi, vagy persze ugye téged is jelenthet. Aztán ebből a pakliból pedig a 17-es, a sors jött ki, ami jelzi azt, hogy itt ami történt az életedben, igazán nem sok mindent tudtál tenni ellene, mert ennek így kellett történnie, az univerzum úgymond közbelépett, tehát a sors így akarta. Tehát ha úgy érzed, hogy bűntudatot érzel valami miatt, akkor igazán ez a kártya azt mondja, hogy ennek így kellett történnie, és nem sok kontrollod volt a helyzet felett. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek. Aztán a következő a lila, nem a lila, a zöld pillangó, a 3-as, tehát kezdjük is el. Nektek az első lapotok az a kelyhe kötős, hát úgy látom, hogy a mai nap mindenkinek valamilyen szomorúságot jelző kártya megjelenik. Tehát itt ez a kártya jelzi, hogy valami miatt bánatosak vagytok, ez lehet egy kapcsolat elvesztése, társ elvesztése, állás elvesztése, bármi, ami igazán fájdalommal jár és bánatot okoz az életedbe, amin még nem tetted túl magadat. Tehát amikor a kelyhe kötős megjelenik, nagyon fontos az az üzenet, hogy nem minden veszett el,
mert hogyha hátrafordulna, akkor láthatna, hogy valami csodálatos dolog van mögötte, nem csak azok a fájdalmak, amik elérték őt. Tehát ez a lap arra próbál ösztökélni, hogy próbáld a figyelmedet a fájdalomról a lehetőségek felé fordítani, mert ha ugye az a kapu ahhoz, hogy valami sokkal jobb dolog jöjjön az életedbe, mint amit elveszítettél. Aztán a következő lapja a kirakásodnak az a kelyhek királynője, ami egy udvari kártya. Így lehet a te energiád egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Tehát ez a királynő a szeretet, a szívek királynője. Tele van érzésekkel, megérzésekkel. És az érzések, a megérzések mind a sajátja, mind a másoké nagyon-nagyon fontosak számára. Tehát ilyen szempontból a szeretet mindenképpen elérhető neked. Ez lehet igazán egy nagyon segítőkész ember is. Tehát, hogyha úgy érzed, hogy terápiára van szükséged, akkor ez a kelyhek királynője jelentheti azt a terápiát, amin lehet, hogy át kell esned ahhoz, hogy ugye túlted magad ezeket a fájdalmakon, bánaton. De nézd, a következő lap, mielőtt belekezdjünk abba, hogy mi lesz a végkimenetel, a botok 2-es. Tehát a botok 2-es az a döntés és a tervezésnek a lapja, amikor igazán úgy érzed, hogy sok minden van még előtted, amit felfedez, de valami a múltból visszatart. Ez lehet a fájdalom, lehet egy személy, egy kapcsolat, állás, pozíció, fizetés. De alapvetően, amikor ez a lap kijön, akkor valamilyen döntést kell hoznod. Tehát valamilyen döntést kell hoznod, mert válaszút előtt vagy. Lehet, hogy 2 dolog, személy, állás, vagy út, bármilyen út lehet, amit el kell dönteni, hogy hogyan folytasd az utadat. De igazán szerintem, hogyha figyelsz a megérzésedre, a belső hangodra, akkor tudni fogod azt, hogy mit kell választani. Aztán a pakli alján egy másik királynő jelenik meg, a kardok királynője, aki nagyon okos, nagyon ravasz, nagyon sok mindenen átesett az életében, nagyon sok fájdalmon, csalódáson, de azok mindig megerősítették őt, és igazán ő nagyon logikus, és jelenti a megvilágosodást. Tehát nagyon érdekes ez a 2 királynő, mert az egyik nagyon érzelgős, a másik pedig nagyon logikus. Lehet, hogy itt próbáljátok azt egyensúlyozni, hogy most a szívetekre, vagy az eszetekre hallgassatok. De alapvetően az is egyértelmű, hogyha figyelsz a megérzéseidre, azáltal valami, az elméd is meg fog világosodni. Tehát a szíveden keresztül az elméd is meg fog világosodni. Tehát ez az, ami most így hirtelen bejött ezekre a lapokra vonatkozólag. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni, azzal mindenképpen jelzett, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több mindenkihez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül, remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és persze ne feledkezz el a kommentekről, írd be azt, hogy melyiket választottad, valamint azt, hogy hogyan rezonál ez a kirakás a te életedre vonatkozólag. Aztán lehet, hogy itt van valami kommunikáció, mert itt a torkom eléggé elakad néha-néha, tehát valami kommunikáció lehet, hogy fontos. Lehet, hogy kommunikáld az érzéseidet. De minden esetre lájkolj is, mert igazán az volt az üzenet, amit itt próbáltam. Valamint pozitív megerősítések, tehát nagyon fontos azok is, tehát hogy például beírhatod azt, hogy elengedem a régi fájdalmakat, a bánatot, és a megérzéseimre hallgatok. Tehát, és itt az üzenet persze, tehát itt van valami kommunikáció, ami bejön. Lehet pénz, lehet utazás, igazán bármi, vagy valami nagyon gyorsan fog történni. Tehát alapvetően itt lehet, hogy van valami üzenet, ami fontos, lehet, hogy kapsz valamilyen hírt,
Lehet, hogy az üzenet az univerzumtól jön, ugye ez a megvilágosodási folyamat által. Aztán ebből a pakliból pedig a tej és a vaj, hát igazán tej és méz angolul, de a jelentése igazán a tejben, vajban füröztésről szól, amikor ugye teljesen boldog vagy, minden jól történik, és ez a boldogság, prosperitás, ez mind abból adódik, hogy önmagadat adod, teljesen autentikusan viselkedsz. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.